Sziasztok, én Péter vagyok, és ez itt a Lost Biker csatorna. Nem olyan régen érkeztem meg ide a festői Bledbe. A Yamaha Europe meghívásából fogom tesztelni a holnapi nap a Tracer 9 GT Plus 2025-ös verzióját. Nem olyan régen, egy évvel ezelőtt ültem az előd modellen, ami 2023-tól volt kapható, és hát mit ad Isten, pont Szlovéniában, illetve Ausztriában teszteltem. A Yamaha 2025-re egy csomó újdonságot rakott bele a Tracer 9 GT Plus-ba, ezek főleg ilyen technikai, műszaki újítások, illetve azt is meg fogom nézni, hogy azt a kevés apró dolgot, amit megemlítettem hiányosságként az előd modellben, kijavították-e. Arra emlékeztettek, hogy az előd modellt nagyon szerettem, remélem ezt is fogom. Tartsatok velem! Kilenc fős csapatunkkal 9 órakor indultunk el Bledből Kranj irányába, hogy egy 330 kilométeres túra során megismerkedjünk a 2025-ös Yamaha Tracer 9 GT Plus újdonságaival. A rövid autópálya szakasz után Ausztriát, azon belül Bad Eisenkapelt vettük célba, hogy a Seeberghagon át bevessük magunkat az általam tavaly felfedezett hegység a Karavankák bércei közé. Már tavaly is mondtam, hogy ide még visszatérek, de azt nem gondoltam volna, hogy ilyen hamar. Az új Tracer 9-en elég sok mindent meg kellett szoknom, a YAMT automata váltót, az újfajta index kapcsolót, a megváltoztatott menürendszert és gombokat, az új navigációt és az IMU által már teljesen uralt fejlettebb féket és futóművet. Az indulás előtt nem volt időm sem utitársaimmal, sem a motorral megismerkedni, az előbbiekkel majd az ebédnél, az utóbbival pedig most menet közben barátkozom össze. Mivel egyelőre csak a tegnap esti prezentáció információ foszlányaira tudok támaszkodni, a motorral kapcsolatos véleményemet majd a videó második felében árulom el. Most inkább élvezzük a fantasztikus szlovén, osztrák és olasz utakat. A Karavankákat magunk mögött hagyva Villach felé vettük az irányt, hogy onnan a Wurzenhagon térjünk vissza Szlovéniába. Milyen érdekes, hogy az előd modellel is pont ezeket a hágókat jártam be, csak akkor Villachig én maradtam a hegyek közötti alsóbrendű utakon. A Yamahás csapattal viszont a gyorsabb, lendületesebb L99 és B109 utakat választottuk. Némi autópálya beiktatásával hamar fent is voltunk az 1073 méteres Wurzenpasson. Ezek már itt a Júliai Alpok, Szlovénia északnyugati csücske. A 202-es úton levágjuk a csücsköt, és átkanyarodunk Olaszországba. Következő célpontunk a Mangart árnyékában fekvő Fuszcinei tavak, ebédünk olaszországi helyszíne. Mivel étkező embereket nézni nem túl izgalmas, ugorjunk is időben egy órát előre, s az SS 54-es úton a Rio del Lago völgyében haladva célozzuk meg a Predél tavat. Ebédnél végre kiderült, kik alkalmi utitársaim. Az angol felvezető motorost 4 nagyon gyors olasz követi, majd némi szünet után jövök én, aztán szorosan mögöttem 2 osztrák újságíró, akiket egy ponton megsajnálok és elengedek,
s legvégül egy osztrák zárómotoros, akit nem engedhetek el. Ő egy idő után beletörődött, hogy én diktálom a tempót, legalább lát a tájból is valamit. A tó felett, pár hajtűkanyar után az 1156 méter magas Predilhágón át elhagyjuk Olaszországot és visszatérünk Szlovéniába. A Hágóról a 203-as úton ereszkedünk le Bovec irányába. Ez itt balkész felé Predel vára, ahová 2 éve már bejutottam, pedig rácsokkal zárták le ezt az elhanyagolt várromot. Az utak viszont nincsenek elhanyagolva, az olasz oldal minősége a szlovén oldalon is folytatódik. Körülöttünk 2000 feletti csúcsok, köztük a Mangart, ahová most nem megyünk fel, de ti ne hagyjátok ki, ha erre jártok. Ez a környék, a Júliai Alpok, a Triglav Nemzeti Park már határozottan magashegyi jegyeket mutat. A magas hegyek egyik jellemzője, hogy időjárás választóként működnek. Míg az északnyugati oldalon igazi motoros idő uralkodott, a hegycsoport délkeleti felén esőre állt. Egy normál túrán ilyenkor az ember hátat fordít, de egy hivatalos program résztvevőjeként ez nem megoldható, így szépen belemotoroztunk az esőbe. A hivatalos videóforgatási helyszínen már csak az alagútban nem esett. Legalább tudom tesztelni a motor esővédelmét is, mert mindösszesen egy esőkabát volt nálam. A nadrágom kiszakadt, kidobtam, a vízhatlan kesztyűm meg a doboz mélyén volt valahol, a csizmám meg sohasem volt vízálló. Mindezek ellenére szárazon megúsztam a félórás esőt, köszönhetően a motor okosan megalkotott aerodinamikájának. A Vršić-Hágóra felfelé aztán az eső, ahogy jött, úgy odébb is állt. Csak pár vízfolt maradt utána, viszont az útminőség az eddigi csodálatosról katasztrofálisra váltott. Pont a legszebb, legmagasabb, legizgalmasabb út volt a legvacakabb minőségű. Nem baj, majd megcsinálják. Szlovéniában van erre remény. Lefele aztán az aszfaltcsík még rosszabb lett, de legalább a kanyarokban lerakott, hangulatos macskakő nem lógott ki a sorból. Ilyen tempónál már nem volt nehéz a nézelődés, szerencsére volt is mit nézni.
Magunk mögött hagyva a Júliai Alpokat már csak végig kellett gurulni a 201-es úton Bledig, végig a Száva völgyében. A kiváló országúton még végig zongoráztam a menüt, kibekapcsoltam pár funkciót, kipróbáltam néhány beállítást, hogy az összefoglalóban minél több mindent el tudjak majd mondani erről a motorról. A körülményekre szavunk nem lehetett, mert ebben a 330 kilométerben minden benne volt, ami egy többnapos túrán meg szokott történni. Szerencsésen visszaértünk a túráról, összefoglalnám azt, hogy mit tapasztaltam. 330 kilométert mentünk ezzel a motorral, főként nagyon jó minőségű olasz, szlovén és osztrák szerpentineken. 2 autópályaszakasz volt az útvonalban, illetve voltak rosszabb minőségű hegyi utak is, plusz város, országút, tehát mindenféle útviszonyt megtapasztaltam. Az időjárás tekintve délelőtt verőfényes napsütés, kb. Olyan, mint most, kellemes 15-20 fok közötti hőmérséklet, délutánra viszont beborult, volt szemerkélő eső, illetve egy fél órán keresztül komolyabb eső is, ki lehetett próbálni az esőmódot is a motoron. Nem új nekem a Tracer élmény, hiszen pár hónappal ezelőtt raktam föl a 2024-es Tracer 9 GT Plus-ról készült videómat, amit ugyancsak a szlovén-osztrák határvidéken forgattam. Elsőként beszéljünk az üléspozícióról. Amint látjátok, nem túl hegyes tércög, széles kormány, jó pozícióban, bár én még egy kicsit följebb állítanám, de ezt meg is tehetem, illetve az álló pozíciója is viszonylag jó, én így előre dőlve, a tanknak kicsit neki támaszkodva mentem vele állva, ehhez is jobb lenne egyébként egy picit, ha följebb lenne a kormány, de 4 csavarral a hagyományos módon állítható. A szélvédő jelen pillanatban az alsó állásában van, körülbelül ilyen magasságig lehet fölemelni, ez egy 10 centit jelent. Amikor lent van, akkor elég jelentős turbulenciáim voltak, de ezt még meg kell vizsgálnom egy következő teszt során, ugyanis nem a legmegfelelőbb sisakot választottam ehhez a túrához. Amikor fölkerül ilyen magasságba, ahol a felső állása van, akkor viszont nagyjából megszűnik a szél, ami a fejemre jött. A szélvédelem tekintetében elég jó, bár én ezt nem igénylem, de jó. Azt viszont igényelném, hogy legyen sokkal kisebb a szélvédő, de ennél lejjebb nem lehet rakni, viszont extrakét lehet venni hozzá, egy körülbelül ekkora ilyen sportos plexit. Nekem az lenne való, én a motorozásaim nagy részét azzal csinálnám, még akkor is, ha utána takarítanom kell a bogarakat a pleximről. Ha már a formánál és a szélterelésnél tartunk, a motor alsó idomzata a nadrágomról teljesen leterelte az esőt, annak ellenére, hogy nem hoztam magammal esőnadrágot, a lábaim még a komolyabb esőben is nagyjából szárazok maradtak. Ugyanezt történt a kezemmel, ez a kézvédő, bár műanyag, tehát bokortól, fától, ilyesmitől nem fog megmenteni minket, bár ezzel a motorral talán nem is megyünk olyan helyre, viszont a széltől, meg az esőtől tökéletesen óvja a kezemet. Annyi volt, hogy bekapcsoltam a markolatfűtést, az egy kicsit alulról adott egy kis komfortot, és ennyi. Fél óra eső után nagyjából száraz kesztyűvel szálltam le a motorról. Az ergonómiához tartozik még a motor kényelme. Az egész napot a motoron töltöttük, 330 kilométert mentünk, és este úgy szálltam le, mintha nem is motoroztam volna. Nem fájtak a lábaim, nem fájt a hátam, és főként nem fájt a fenekem. Ez az ülés nagyon kényelmes, és ránézésre az utasülés is elég kényelmes lehet, és mind a kettő fűtött. A motorblokkról pár szót ejtenék csak, 890 köbcent és 119 lóerős a CP3-as, 3 henger, jó karakter. Van benne nyomaték, van lóerő, kell azért pörgetni, nem 3000-es fordulaton jó használni, inkább olyan 4-5 ezer körül kezd el ébredni, 8-9-nél meg megvadul. Ezért jók ezek a motorok, mert egyrészt az elektromos gázkar nagyon finoman adagolhatóvá teszi az erőt, másrészt pedig, ha alacsony fordulaton használod, egy szelíd-jószág, ha magas fordulaton, akkor pedig egy vadállat. Ami ennél sokkal érdekesebb, és én még nem próbáltam, az a YAMT, azaz a Yamahának az automata váltó megoldása. Először is azt meg kell állapítanom, hogy rettenetesen pontosan, precízen működik. Én közel nem tudnék ilyen jól váltani, ahogy ezt teszi. Nem valami trükkel oldották meg az automata váltást, hanem egyszerűen aktuátorok nyitják a kuplungot, tolják a fogaskerekeket. Ami a legfontosabb egy automata váltónál, és amit én például az autómból nagyon hiányolok, az a reakcióidő. Itt hozzáérsz a gombhoz, és nem mérhető reakcióidő alatt megtörténik az, amit szerettél volna. A második paraméter a pontosság. Minden egyes váltás ugyanúgy történik, nincs hibázás, nincs rángatás, nincs bólintás, egyszerűen amikor megnyomod, akkor
hallasz egy kattanást, és már a másik sebességi fokozatban vagy. Szerintem ezzel meg lehetne csinálni azt, hogy versenypályán ledöntve kanyarban is elváltasz. Ha tartott gáz mellett visszaváltasz vele, akkor rendes motorféket kapsz, ha pedig fölfele váltasz vele, nem fog gyorsulni a motor, tartani fogja azt a sebességet, amit tartottál. Tehát valamit a gázkarálással is trükköznek, de annyira finom, hogy ide-oda kapcsolgatod a váltót, és nem történik konkrétan semmi, de ha eltekered a gázkart, akkor azzal a nyomaték mennyiséggel fogsz rendelkezni, ami abban a sebességi fokozatban van. Volt szerencsém végigpróbálgatni az összes üzemmódot, van egy D-mód, amiben normálisan váltogat, illetve ennek a nagy testvére a D+ mód, amiben pedig sportosabb. Ilyenkor tovább hagyja forogni a motort, és csak később vált el, illetve hamarabb vált vissza. Ebben a D+ módban többször volt olyan, hogy én már elváltottam volna, de el is váltottam, ugyanis a manuális gombokkal bármikor fölül lehet bírálni az automatika által választott sebességi fokozatot. A felülbírálás után néhány másodperccel visszatér az automatika, és vált, hogyha szükséges. Sokkal érdekesebb a manuális mód. A hüvelykés mutató ujjunknál található 2 darab gomb, ami a fölleváltásra szolgál. 2 darab gomb, de valójában ez egy, össze vannak kötve középen, tehát igazából a mutató ujjunkkal nem csak fölfele tudunk váltani, hanem hogyha alányulunk a kis gombnak, akkor azt előre tologatva visszaváltani is tudunk. Ez akkor jöhet jól, amikor indexelni is akarunk, és arra is ugyanazt a hüvelykujjunkat használnánk. Amikor manuális módban vagyunk, az automatika akkor is beleszól bizonyos esetekben, ez főként olyankor történik, amikor lelassulunk és elfelejtjük visszapakolni. Ha túl lassúak vagyunk, először 2-esbe, majd 1-esbe szépen visszarakja a motor magát. Ez borzasztóan hasznos, mert nem kell foglalkozni azzal, hogy majd ki tudunk-e rendesen gyorsítani, mindig rendelkezésre fog állni a megfelelő nyomaték. Amikor manuális módot kapcsolunk, akkor bejön a képbe a menetmódok rész. Van ugye a normál street mód, van egy rain mód, van egy sport, illetve custom 1 és custom 2. Itt még meg kell említeni, hogy a motorban a legfejlettebb elektronikák találhatók. Ez azért érdekes, mert 6 évvel ezelőtt, amikor motorvásárlásban voltam és nézegettem az akkori modelleket, a Yamahára pont azért nem esett a választásom, mert az akkori technológiákból nagyon kevés volt benne megtalálható. Mára 6 évvel későbbre eljutottunk oda, hogy a Yamaha hozza legelőbb és a legnagyobb mennyiségben a technológiai újításokat. Ez a motor, ez egy elképesztő technikai csoda. Na de mik is ezek a technológiák? Itt van rögtön a 6 tengelyes IMU, ami gyorsulás érzékelőkkel és giroszkópokkal felszerelt szerkezet, ami folyamatosan tudja azt, hogy a motor milyen irányba gyorsul, milyen irányba dől, tehát pontosan tudható az, hogy a motor a térben milyen pozíciót foglal el, és az összes elektronikai berendezés ezen adatok alapján végzi a dolgát. Vannak szenzorok, illetve van az IMU, az összes adat ezekből bemegy egy központi egységbe, és a központi egység fogja eldönteni, hogy milyen fékerőre, gázállásra, markolat érzékenységre, futóműkeménységre és ilyen dolgokra van szükség. Tehát, hogyha például a motor érzékeli azt, hogy fékezünk, akkor az első futóművet ennek megfelelően hangolja, hogy a motor ne bólincson be. De még a lámpa működése is kap információt ezekből az adatokból. De térjünk vissza az üzemmódokra, mert ott tartottunk. A leggyengébb a rain mód, ahol gyakorlatilag a motor erőtől elkezdve az összes paraméter annyira le van véve, hogy nehogy valami bajunk történhessen esőben. A street mód az a normál, egyszerű használatra való, illetve a sport mód, ahol meg föl van keményítve a futómű, és minden paraméter a lehető legsportosabb vezetést tesz lehetővé. A custom módokban a következő dolgokat állíthatjuk. Motorerő, kipörgésgátló, hátsó kerék csúszáskontroll, futómű, motorfék, fékerőszabályzás, és még egy jó néhány, egy csomó 3 betűs szó, amit most lehetetlen volt itt a bledi délelőttbe az agyamba bepréselni. Inkább megemlítenék pár érzést, a fő élmény az volt, hogy nem volt élmény. Egyszerűen a vezetés támogatási rendszerek működését nem vettem észre, annyira csendesen tették a dolgokat, hogy észrevétlenek maradtak. Ugyanez vonatkozik a fékekre, a T32-es Bridgestone eleve nagyon jól tapadt ezeken a jó minőségű szlovén utakon, de amikor egyszer nagyot kellett fékeznem, mindenki tette a dolgát, egy pillanatra sem volt bizonytalanság érzetem, a motor lelassult, majd megállt. Az automata váltóval kapcsolatban van egy érdekes újítás, a Vehicle Hold Control, ami gyakorlatilag azt teszi, hogy amikor megálltunk, és a motor gurítható állapotban van, akkor egy finom mozdulattal meghúzzuk a féket, és az rögzíti, egy ilyen rögzítőfékként működik, majd amikor egy finom gázt húzunk, akkor a motor elindul. Ez nagyon hasznos, ezt állandóan használtam, ennek 2 üzemmódja van egyébként, az automata és a manuális. Automatában néha beúszkodja ezt a Hold Controlt, akkor is,
is, amikor ő úgy gondolja, hogy most nekem szükségem van rá, például emelkedő elinduláskor, de én kivettem automatából, nekem jó volt ez a manuális mód, akkor rögzítem, amikor nekem szükségem van rá. Térjünk rá a félaktív futóművel kapcsolatos tapasztalataimra. Szerpentinen, kanyarokban, amikor az ember forszírozza, a sportmód az kellett, és nagyon jól működött. Autópályán egyszer street módban próbálkoztam, akkor nekem jött ez a libegős érzés a kormányon nagy tempónál, tehát ilyen 140-150 környékén, ami már az előző GT Plusnál is érzékelhető volt. Én jelen pillanatban azt gyanítom, hogy az oldaltáskák, a nagy fejidom, a nagy szélvédő és a magas építés okozza mindezt. Ahogy átraktam sportmódba, és megpróbáltam ugyanolyan sebességet és ugyanolyan körülményeket teremteni, mint előtte, érezhetően csökkent ez a jelenség, de 100%-osan nem múlt el. Ezzel még van dolgom, úgy érzem, el fogom hozni ezt a motort valamelyik kereskedőtől, és ki fogom próbálni, hogy milyen teljesen feldobozolva, vagy egyáltalán mindenféle doboz nélkül, megpakolva, illetve üresen. Meg akarom találni ennek az érzésnek az okát, más tesztelő barátom és más újságíró is mondott hasonlóakat már a korábbi modellnél is. Ha a magas autópályás tempót leszámítjuk, akkor a motor nagyon jól viselkedik, a kanyaríthatósága zseniális, a nagy kormányt megtolod, és már dől is be a kanyarba. Nagyon jól lehetett vele menni, főleg a jó minőségű szerpentineken. Utálom ezt a szót, de ez egy kanyarvadász. Ejtsünk pár szót a fékekről. Kombinált fék van benne, ami elsőre ijesztően hangzik számomra, viszont itt nem úgy kombinálták, ahogy a hagyományos kombinált fékeknél szokás, hanem akkor avatkozik bele az egyik vagy másik fék, amikor szükséges. Én két esetet vizsgáltam meg, az egyik az, amikor lassan alaszolok a dugóban, és a hátsó fékkel próbálom tartani a motort. Ez tökéletesen működött, az első fékbe nem rakott semennyit, simán lehetett a hátsó fékkel nagyon lassú tempóval menni. Majdnem azt is mondanám, hogy a hátsó fék itt átveszi kicsit a kuplung szerepét, hiszen egyesben nem tudunk kuplungot csúsztatni, tehát az egyes fokozat alapjáratnál nincs elvileg lassabb menet, nos van, hátsó fékkel megfogva a motort lehet még lassabban menni. A másik eset pedig a kanyarban, a kanyarív szűkítése, stabilizálása, ez is tökéletesen működött, simán, jól, pontosan lehetett adagolni ehhez a hátsó féket. Beszélgessünk még egy kicsit a kényelemről. Az üléspozíció kapcsán már megemlítettem, hogy 330 km alatt nem fáradtam el és nem fájdultak meg a tagjaim, de a kényelemhez tartoznak még olyan dolgok, mint például a markolatfűtés. Hát egyes fokozaton nagyjából elég volt, a legdurvább eső közepén bekapcsoltam 2-esre, az már súrolta a kellemetlenség határát, valószínűleg hidegebb időben az lenne a jó, és hát a 3-as fokozat az rendesen égetett. Szerintem egészen vad mínuszokban is jól működne ez a markolatfűtés, pláne, hogy a kézvédő viszont levesz mindenféle szelet a kezedről. Egyéb zavaró tényező szokott lenni a vibráció, ebből itt semmit nem érzékeltem, a lábtartó elég jól gumírozott, még a talpam se zsibbadt el. A motor hőmenedzsmentje is jól meg van alkotva, a lábamra semmiféle felesleges hő nem ment, más motoroknál kifejezetten kellemetlen volt a hűtőből kiáramló meleg levegő, itt ilyet nem tapasztaltam. A motor pakolhatósága valószínűleg elég jó, a két oldaldoboz tágas, elég luxi, mert még világítás is van benne belül, illetve a nyitása, zárása elektromosan történik, ez ilyen prémium cucc, ami nagyon jóra sikerült. Egyetlen egy dologba tudnék belekötni, de ez ilyen taktikai kérdés, hogy nem jó az oldalt nyíló doboz. Miért nem lehet végre olyan dobozokat gyártani motorokhoz, ami fölülről pakolható? Megállok valahol, kinyitom, és már dől is ki belőle minden. Bele lehet rakni a cuccokat kis zacskókba, zsákokba, de akkor azok fognak kihullani. Persze tudom, hogy van hátsó doboz is, ami fölülről nyílik, és abba lehet fölülről pakolni, na de az meg elrondítja a motort, és hogyha nekem elég lenne a két oldaldoboz, mint ahogy egy 1-2 napos túrához simán elég, akkor bizony azt szeretném úgy használni, hogy az praktikus legyen, úgyhogy remélem, hogy meghallgatnak a Yamaha mérnökei, és a következő verzióra csinálnak olyan dobozt, ami fölülről nyílik. Van még egy érdekes extra tároló a motoron, jobbkéz felől egy telefontartó, amiben van egy plusz USB ajzat, oda be lehet rakni a telefont, amit összepárosítunk a képernyővel, és akkor onnan lehet nézegetni az adatokat, a térképet. Ha már a telefon összeköttetésnél tartunk, egyébként a motorhoz adják örök licenszel a Garmin motoros applikációját, ami egy teljes értékű GPS navigációs rendszer, kiválóan lehet használni, mi is ezzel navigáltunk. Ezekhez a funkciókhoz ide fűzném a műszerfalat, illetve a kezelhetőségét a műszerfalnak. Egy gombbal belemegyünk a menübe, ott jobbra-balra nyilakkal, illetve egy kis joystickkal kavargunk, a joystick megnyomásával pedig kiválasztjuk a funkciót, menet közben kellett rájönnöm mindenre,
vele, de ez is simán ment az ergonomikus gombkiosztással. A gombokkal kapcsolatban azért nem ment minden ennyire simán, mert eleve leterhelte az agyamat az a tény, hogy az ujjaimmal kell váltogatni, és ehhez társult még egy teljesen újfajta index gomb kialakítás. A hagyományos megoldás helyett egy furcsa, aszimmetrikus gomb került föl, ami olyan, mint egy billenő kapcsoló. A két iránya még csak egyértelmű, de az, hogy hogyan kell kikapcsolni, az egyáltalán nem volt az. Végül is az volt a megoldás, hogy ugyanazt az irányt még egyszer meg kellett nyomni, és akkor kikapcsolódott. Csak hát erre mire rájöttünk, addigra elég sokat indexeltünk össze-vissza feleslegesen. Az, hogy a hüvelykujjamra ennyi újdonságot tettek rá, ez engem kicsit összezavart, elfárasztott, és egy idő után föladtam az indexelést, és maradtam a váltogatásnál. De az a helyzet, hogy ez valószínűleg 3-4 nap alatt, néhány ezer kilométer alatt megszokható. Ugyaninnen kezelendő a radaros tempomat, ezúttal azt nem próbálgattam, így ahogy sorba motoroztunk, nem volt rá nagyon lehetőségem, de remélhetőleg ugyanúgy működik, mint az előd modellben, ahol azt imádtam. Igen komoly újítása ennek a motornak a lámparendszere, ez egy LED Matrix világítás, amit sajnos kipróbálni nem tudtunk, bár én próbáltam rábeszélni itt a szervezőket egy kis éjszakai motorozásra, de hát sajnos ezt nem lehetett megszervezni, viszont akkor majd, amikor egy kereskedői modellt elhozok, és még kipróbálom ezeket a táska kérdéseket, akkor sort fogok keríteni egy éjszakai motorozásra, és megnézzük, hogy hogyan működik gyakorlatban az, hogy a szembejövőket a lámpa kitakarja, nem világít a szemükbe, teljesen önállóan egyedül az IMU segítségével menedzseli saját magát. Végezetül beszéljünk arról, hogy ez a motor kinek való. Természetesen azoknak, akik a sportmotorok kényelmetlenségét kényelemre szeretnék cserélni, viszont a sportos motorozásról nem akarnak lemondani. Annyi maradt hátra, hogy megköszönjem a Yamaha Europe-nak a meghívást, a vendéglátást itt a festői Bledben, és ezt a jó motorozást ezen a fantasztikus motoron, itt, ebben a szuper környezetben. Nektek is kívánok hasonló élményeket a saját motorotokon, motorozzatok sokat, mert az jó. Sziasztok!